Hangversennyel köszöntötték az új évet Gyöngyösön. Számos változás lépett életbe januártól. Lányok az év első babái a Gyöngyösi Kórházban. Köszöntöm Önöket, január első híradóját látják. Minden munkatársam nevében boldog új esztendőt kívánok. Most pedig következzenek részletes beszámolóink. A 2014-es esztendő első nagyvárosi rendezvénye az újévi hangverseny volt Gyöngyösön. Idén a Kecskeméti Szimfonikus Zenekar adott koncertet, valamint a Kecskeméti Táncegyüttes Szeredi Krisztina és Domoszlai Sándor magánénekesek színesítették a gálát. Ezen a hangversenyen mondta el Faragó László polgármester újévi jó kívánságait a gyöngyösieknek. A 35 éves művelődési központ elektromos hálózatának meghibásodása sem a lehetett akadálya annak, hogy megtartsák az idei újévi koncertet. Hangulatvilágítás mellett muzsikált a Kecskeméti Szimfonikus Zenekar, s hangulatvilágítás mellett táncoltak a Kecskemét Táncegyüttes táncosai. S így köszöntötte Faragó László polgármester is a gyöngyösieket, kiemelve, hogy olyan évet sikerült magunk mögött hagyni, amelyben a város pénzügyi helyzetét hosszú távra stabilizálhatták, s amelyben, mint mondta, megóvták Gyöngyöst a lelkeket mélyítő gyűlöletkampánytól. A polgármester hozzátette, mindezt politikai támogató hátszél nélkül értük el. Az új év feladataira kitérve külön szólt a Gyöngyösről elszármazottakhoz. Kérjük, foglalkozzanak hazatérés gondolatával. Szükség van rájuk, mert van remény arra, hogy ez a kényszer, a munkanélküliség, ami miatt elhagytak bennünket, hamarosan véget ér. A haza visszavár. A haza hazahív. Az, hogy a polgármesteri kívánságnak megfelelően sikertörténetekkel töltsük meg az új év naptárát, nagyban függ a jó hangulatú kezdéstől. Ebben segítettek azok a sikeres fiatal énekesek, akik az újévi koncerten való fellépést vállalták. A Gyöngyösről indult magánénekes Domoszlai Sándor legutóbb októberben a Városbaráti Kör jubileumi gáláján lépett fel itthon. Akkor kapta a felkérést a mostani koncertre. Volt egy kialakult programja a zenekarnak. Ugye ők elsőjén egy újévi koncertet már adtak a Rost Andrával, és ebből próbáltak átmenteni néhány darabot, amelyben mi is partnerek voltunk. Ezért van az, hogy mi is próbálunk operákat énekelni. És az operettekben pedig ők voltak a partnerek, és megnéztük, hogy mi az, ami igazán hangulatában is passzolhat ez az eseményhez. Partnere a Muzsikál az Erdő sorozatban is rendszeresen fellépő Szeredi Krisztina énekművész, a magyar népdalaktól az operettig sok műfajban otthon van. A kettős a koncerten többek között a Traviata Pezsgő duettjével és Kálmán Imre Csárdás királynőjéből a Táncolnék a Boldogságtól című duettjével köszöntötte a gyöngyösieket. A családi adókedvezmény kiterjesztése, a szociális és gyermekvédelmi dolgozók bérének emelkedése, a gyedextra bevezetése, valamint a minimálbér növekedése. Többek között ezeket a változásokat hozta az új év. Januártól többen vehetik igénybe a családi adókedvezményeket. A kiszélesített rendszer 260-270 ezer háztartást érint. Mostantól azok a szülők, akik eddig a családi adókedvezmény teljes összegét nem tudták igénybe venni, családi járulékkedvezmény formájában az egészségbiztosítási és a nyugdíjjárulékból érvényesíthetik majd az adókedvezményt. Több tízezer kismamát érintett a most bevezetendő gyedextra. Januártól a kismamák gyermekük egy éves kora után teljes munkaidőben a gyed megtartása mellett is dolgozhatnak. További változás, hogy emelkedik a minimálbér is, amelynek összege 101.500 forint lesz, még a szakmunkás bérminimum 118.000 forintra módosul. A minimálbér egy gyermek esetén nettó 76.000 forint, két gyermek esetén 86.000 forint lesz. Jó hír a szociális, a gyermekvédelmi és a gyermekjóléti ágazatban dolgozóknak, hogy idén a bérüket 5-11%-kal emelik majd, ez havi 6-17 ezer forintot jelent, melyet márciustól kapnak majd meg visszamenőlegesen. A nyugdíj mértéke is emelkedik idén 2,4%-kal, és ugyanennyivel emelkednek a rokkantsági és a rehabilitációs ellátások, valamint a baleseti járadék is. Viktória, Vivien és Ajsa. Három lányjal kezdődött az új év a Gyöngyösi Bugát-Pál kórház szülészetén. Az év első gyöngyösi babájára január 3-áig kellett várni. Elsőként egy galgahévízi kislány érkezett. Viktória a Bugát-Pál kórház első kisbabája. Egy óra és 23 perc telt el a 2014-es évből, mikor megszületett az év első újszülöttje a Gyöngyösi Kórház szülészetén, akit a hagyományokhoz hűen köszöntött a kórház vezetése.
A Gaga Hévízi család második gyermeke 3280 grammal és 54 centisen jött a világra. Január 1-én délután másodikként született Mikola Vivien 3500 grammal. Az 54 cm-es gyöngyös-solymosi kislányt a térség országgyűlési képviselője Balázs József is köszöntötte. Boldogságot kívánok, egészséget a kisbabának, önnek az egész családnak. Az év első gyöngyösi kisbabájára január 3-áig várni kellett. Hetik Ajsa 3350 grammal és 54 centi hosszal érkezett. Őt Faragó László polgármester köszöntötte. Engedjék meg, hogy gyöngyös első születének a város nevében nagyon sok magasságnak, különbséget, és akkor önnek kívánjuk önöknek, és minden jót. Tovább. Köszönjük szépen! Ajsa nem csak az év első gyöngyösi szülöttje, hanem a család első gyermeke is. Nem számítottunk rá, hogy ő lesz az első baba, itt egy gyöngyösen. Hát egy leírhatatlan csoda. Nagyon sok szeretettel vártuk, szerencsére hamar is, és összejött. Nem kellett rá sokat várni. Az új évben a családtámogatási rendszer bővülése már érinti a kismamákat is. A legfontosabb változás az az, hogy 2014. január 1-től, tehát újabb születendő gyermekekre és a már meglévők mellé igénybe lehet venni a gyermek 3 éves koráig a gyedet és a gyest, tehát azt jelenti, hogy nem csak egy, hanem több gyerekre is igénybe vehető. Fontos változás, hogy a családi adókedvezmény is bővül. A kiskeresetőek esetében a kedvezmény január 1-től a munkavállaló által fizetendő járulékokból is levonható. A Gyöngyösi Kórház szülészetén az előző évben 749 kisbaba született, és ismét sokan választották, körzeten kívüli lakosok is ezt az egészségügyi intézményt. A Gyöngyös és Gyöngyön környéki betegek száma a ilyen 60-65%-ot tesz ki, a maradék 35% az területen kívüli, de nagyon változatos egy lista. Nógrád megyéből, Pest megyéből, de tovább megyek Székesfehérvárról, és vannak betegek, akik járnak hozzánk. Az évelei születések már is javítják a statisztikát, hiszen a három kislányt 3 ikerpár követte az elmúlt napokban. 2 nap alatt 3 ikerpár született a Gyöngyösi Kórház szülészetén. Elkezdődött a szakrendelő bontása a Gyöngyösi Bugánd-Pál kórház területén. Az EU-s támogatással megvalósuló közel 1,6 milliárd forintos beruházás során egy 3000 négyzetméteres új szárny épül a régi szakrendelő helyén. Az új épület építésének év végére kell elkészülnie. Decemberben elkezdődött a Bugánd-Pál kórház 2 éve lezárt szakrendelőjének bontása. A 60-as évek elején épült, a köznyelvben csak STK-nak ismert épület bontását a tervek szerint 2 hónap alatt végzik el. A beruházást végző cég feszes időtervet kénytelen tartani, hiszen az új épületnek 2014 végére állnia kell. Egy nyertese van a bontás és az építés egy kategória, elindult a bontás, reményeink szerint tervszerűen fog haladni a munka, és 2014 karácsonykor tudunk egy karácsonyi ünnepséget tartani az új épületben. A több mint 1,5 milliárd forint összértékű beruházás révén korszerű, 4 szintes, több mint 3000 négyzetméteres új szárny épül a régi szakrendelő helyén. Cél, hogy a Bugánd-Pál kórházban a fekvő és járóbeteg ellátás integráltan, kultúrált, átlátható betegutak mentén valósuljon meg. Eleve lesz egy 52 ágyas, korszerű, a 22. század igényeinek is megfelelő fekvőbetegellátás, egy teljesen modern járóbetegellátás, mindenképpen gyorsabb, korszerűbb lesz a betegek kiszolgálása. Az új épület szárny szervesen kapcsolódik majd a jelenlegi épülethez. A földszinten és az első emeleten lesz a járóbeteg szakrendelő és a központi betegirányító egység. Az épület második emeletére költözik a szülészet, nőgyógyászat. Az épület 3. emeletén kap helyet az egynapos sebészet és a rövidápolási egység. Az új épület szárny megépülésével több kórházi osztály is új helyre költözik. Az új épület a tervek szerint év végén már fogadja a betegeket. Évzáró tanácskozást tartott az idősügyi tanács. A tagok tájékoztatást kaptak a szociális rendeletek tervezett változásairól, a közmunkaprogramról és a szociális tűzifa támogatásáról is, valamint tárgyaltak a tervezett idei programokról.
A 2013-as év utolsó gyűlésén Bozsik István alpolgármester, majd Faragó László polgármester mondott köszönetet a tanács tagjainak az egész éves munkáért. Így évvég előtt adott ezt az elemény, pedig picit visszapörgetve a éveseményeit. Nagyon sok olyan rendezvény volt, amelyben önök vagy a szervezetük, egyesületük részt vett. A tanácsülésén a munkaterv szerinti napirendi pontok mellett rendeleti változásokról is szó esett. Szeretnénk a alapmunkatervi program mellett tájékoztatást adni részben a szociális rendeletek vagy a törvénynek a várható módosításáról. Nyilván ez a támogatások összevonása, ami a kormány előtt, tehát parlament előtt volt. A másik dolog az, hogy szeretnénk a közmunkaprogramról tájékoztatást adni, hogy nyilván hogy épül fel, hogy lássák, tudják, hogy az emberek mit csinálnak, mit kell csinálniuk az utcán. De szó esett még a szociális tüzelő támogatásról is. Az önkormányzat arra kéri az idősügyi tanács tagjait, hogy adjanak tájékoztatást a környezetükben esetlegesen felmerülő problémákról, mert nem szeretnék, ha valaki tüzelő nélkül maradna a hidegben. Szó esett még a közbiztonság és köztisztaság problémáiról is, valamint a már működő és újonnan alakuló nyugdíjas klubok támogatási lehetőségeiről. Lengyel torna győzelemmel zárult a Gyöngyös rendezett Provident Kupa. A magyar, cseh, fehér, orosz és lengyel férfi kézilabda válogatott csapatok kiváló játékkal szórakoztatták a gyöngyösi közönséget a három nap során. Mocsai Lajos szövetségi kapitány tudja, sokat kell még dolgozni azon, hogy az EB döntőben az úgynevezett halálcsoportból tovább jussanak. A három napon nagyon sok pozitív és olyan jellegű tapasztalatok voltak, amit nagyon fontos volt, hogy megszereztek. Első dolog, hogy a magyar klubokból érkező játékosok körülbelül az otthoni szokások szerint kb. 30 percet tudnak azonos tempóban végig kézilabdázni. A másik 30 percet vagy többet a külföldiek játsszák helyettük. Ez az első. A második dolog, a magyar válogatott körülbelül 10 edzést tudott megcsinálni. Az elmúlt fél évben egy hetet gyakorolt, plusz ma voltunk körülbelül 10. foglalkozásnál. És az olimpiájú ugye két nagy klubba készült a válogatott, 9 Veszprém, és a többiek Szegedből, egy-egy külföldi volt. Most 8 egyesületből készülünk, ahol a kint lévő játékosok jelentős mértéke vagy nem, meg nem játszik kellő foglalkoztatást nem kapva, sérülten érkezett. Az esemény végén Kotorban Attila elégedetten összegezhette, Gyöngyös ismét jó házigazdának bizonyult. Ezúton szeretném megköszönni minden embernek, aki segített ennek a tornának a megszervezésében és megrendezésében, mert a mostani vízhangok alapján mindenki nagyon elégedett volt, magas színvonalú mérkőzések voltak, sajnálom, hogy a magyar csapat nem a legerősebb összeállításában nem úgy szerepelt, ahogy az előzetes elvárások mutatták volna, de én úgy gondolom, hogy nagyon sikeres volt, és ez Gyöngyös városának nagyon-nagyon fontos volt. A tornát megnyerő lengyel válogatott mögött a cseh, magyar és fehér orosz nemzeti csapatok sorrendje alakult ki. A magyar válogatott a spanyolokkal, az izlandiakkal és a norvég válogatottal szerepel majd egy csoportban a jövő vasárnap kezdődő dániai Európa-bajnokságon. A MOL szerdától bruttó 4 forinttal csökkenti a benzin, 3-mal a gázolaj nagykereskedelmi lista árát, tudta meg a Portfolio.hu. Ez azt jelenti, hogy a benzint átlagosan 401-402 forintos, a gázolajat pedig 420-421 forintos literenkénti áron tankolhatjuk meg. Kiemelten ellenőrzi a Nemzeti Adó és Vámhivatal a dohánytermékeket tartalmazó belföldi postacsomagokat az illegális dohánykereskedelem visszaszorítása érdekében. Eddig országosan 20 millió forint értékben több mint másfél tonna adózatlan dohányterméket foglaltak le a pénzügyőrök. A dohánytörvény alapján, aki dohánytermék kiskereskedelmi jogosultság vagy engedély nélkül dohányárót üzletszerűen értékesít, 5 milliótól 500 millió forintig terjedő bírsággal sújtható. Most pedig következzenek a szokásos tőzsdei záróértékek. A vezető részvények közül a Magyar Telekom 316, a MOL 14480, az OTP 4171, a Richter 4280, a TVK pedig 3500 forinton cserélt gazdát. A tőzsde záróindexe a BUX legutóbbi értékéhez képest 53 pontot csökkent, így 18573 ponton zárt. Most pedig mai híreink röviden. Hangversennyel köszöntötték az új évet Gyöngyösön.
Számos változás lépett életbe januártól. Lányok az év első babái a Gyöngyösi Kórházban. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!